jelenítést hallhatnak. Folytatódik az Adóvilág, a Millás reggeli rendhagyó gazdasági utazási magazinja. Nézd meg egy ország adózását, és megtudod, kik lakják. Adóvilág. Iránytű nemzetközi adóügyekhez. Hát folytatjuk Svédországgal. Itt van velünk Feledi Botond, külpolitikai szakértő a vonalban. Szervusz, jó reggelt! Sziasztok, jó reggelt kívánok! Utaltam hát a semlegesség oszlop a Svédország. Igen. Akkor biztos unalmas politikai. Nem unalmas. Hát a bevándorló, nem, ahol bevándorló lenni. Van, az nem unalmas. Egy olyan hát királyság, ami semleges. Igen. Még Trinidad és Tobago se volt unalmas, nem most Svédország. Az biztos, persze. Azt tudom mondani, hogy azért a semlegesség az persze egy picit nyugatra húz jelenleg, tehát itt nem arról van szó, hogy egyenlő távolságra van Washingtontól és Moszkvától, mert hogy mivel közelebb van Moszkvához, ezért aztán szeretne Washingtonnal jóba lenni. Mentalitásban is, nem csak földrajzilag? Hát a politikai kultúra azért az különböző, tehát más a svéd modell, de persze ha azt tesszük, hogy demokrácia versus autokrácia, akkor igen. Viszont katonailag is egyre izgalmasabb az amerikai svéd együttműködés, nagyon-nagyon komoly hadgyakorlatokat tartottak az elmúlt időben. Ne felejtsük el, hogy Svédország az, ahol visszaállították gyakorlatilag a sorozást, tehát egyfajta kötelező a katonassággal való együttműködés. És a finnek mellett a svédek a másik ország északi féltekén, Skandináviában, ahol a totális védekezés, total defense koncepciót elkezdték újra a hidegháború után az állampolgárokkal közölni, az oktatását, a tájékoztató leafletek kiküldését. Egyébként érdekes, amit mondasz, mert hogy közben meg nagyon fejlett a svéd hadipar. Ha arra gondolunk, hogy milyen gyártmányú vadászgépek röpködnek Magyarországon a fejünk felett, akkor például a svéd negyedik gene. Nem nagyon szokás a világban vadászgépeket fejleszteni kis országoknál, és ugyanilyen fejlett egyéb területen is a haditechnikájuk, például egészen újszerű megközelítésben gyártanak tankokat például. Hogy egy ilyen semleges ország ennyi pénzt, időt, technológiát költ a saját hadiiparára? Ugye itt azért mondhatjuk azt, hogy van egyfajta lock-in jelenség, tehát hogy ez egy annyira régi, jó menő, egyébként a kapitalizmus abszolút klasszikus elvein működő családi hadiparként indult, és időben tudták fejleszteni a termékeket, mind semleges ország pedig erre rá is szorultak. Egyben mondhatjuk azt is, hogy hát nem volt probléma az állami megrendelésekkel, ami ezt a hadipart viszont utána tudta tolni, és az innovációra is fordítani ebből jelentős összegeket. Tehát tulajdonképpen egy szerencsés konstelláció, nyilván sokan szeretnének ilyet, de itt viszont meg volt hozzá a tőke is eredetileg, hogy ez az egész hadipar el tudjon indulni. Úgyhogy ezt a hidegháború azért csak segítette és serkentette. És egyébként miért vannak ezek a közös amerikai hadgyakorlatok, mert ugye a britekhez beberepülnek az oroszok, a finnek ugye fájóan közel vannak az oroszokhoz, azt még értem, de hát Svédország azért nem egy könnyű dió, már mint földrajzi megközelítés tekintetében se az oroszok számára. Nem könnyű dió, de vannak svéd szigetek ott a tengeren, ami nagyon is érdekes lehet. Úgyhogy hidegháború után először visszatelepítettek katonákat itt az egyik legnagyobb szigetre is. Azért ne felejtsük el, hogy itt is volt ugye feltételezhetően orosz tenger alatt járó behajózás svéd vizekre. Ez elég nagy port kavart, persze Moszkva tagad, a svédek viszont azt állítják, hogy az egyértelműen orosz elkövetés volt. És hát rengeteg olyan apró kis bosszantó dolog volt itt is, mint a többi skandináv államban, tehát azért a svédek ugyanúgy távon tartják ezt a lehetőséget, hogy itt katonai szempontból provokáció, agresszió, légiúton, víziúton, minden, hogy lehetséges. Egyébként nem fejlesztenének ennyit a katonaságon, és állítanák vissza a sorszolgálatot, tehát azért itt bőven megvan az a tartás, ami egyébként is a hidegháború alatt, hogy nem nagy társadalmi elfogadottságot élvezett. Nyilván ez segíti a hadipar politikai kiadásainak a támogatottságát is. Na, akkor egy kicsit beszéljünk a svéd belpolitikáról. Királyság van, gondolom alkotmányos monarchiáról van szó. Milyen a svéd belpolitikai berendezkedés? Mik a főbb irányvonalak? Nagyon izgalmassá vált a bevándorlási krízis óta a svéd belpolitika.
A királynak igazából jelképes szerepe van, tehát nem ugyanúgy kevésbé izgalmas azért ez a történet, mint a brit monarchiában. Viszont a svéd parlamentben ugye hosszú évekkel ezelőtt az úgynevezett svéd demokratákat figyeltük, akik a svéd politikában a szélső jobboldali értéknek számítottak. Na most azt képzeljük el, hogy 2014 és 2021 közötti 7 év alatt a mostani szociáldemokrata kormánykoalíció gyakorlatilag keményebb hangot ütött meg a migrációban, mint 2014-ben maguk a svéd demokraták. Tehát eljutott oda a svéd belpolitika, hogy 30 éve a legkevesebb menekültet fogadták be, tehát szám szerint ez tavaly 13 ezer főt jelentett, még ez is 12.500-val több, mint Magyarország, de tehát ez svéd nagyságrendben egy nagyon-nagyon picike szám, és hát elkezdtek nyíltan beszélni arról, hogy milyen statisztikák vannak a svéd bűnelkövetésben, tehát tényleg egy radikális átalakulás valósul meg, és a társadalmi támogatottság eltűnt a bevándorláspolitika támogatása mögül. De később bánat egy gondolat? Tehát a problémákat nehéz megoldani attól, hogy most hirtelen nem támogatják annyira a bevándorlást, mint korábban. Hát most mindenit felcsavarták a termométert, tehát ilyenek vannak, hogy 7000 új rendőr, 30 darab új BTK tényállás, hogy egyáltalán le tudjanak fedni bűncselekményeket, amik korábban nem léteztek a társadalomban. A rendőrség is bevezette ezeket a statisztikákat, hogy hát ilyen kockázati körzetek és hasonló eufemizmusokkal azok, ahol egyszerűen nem tudják megvédeni a polgárokat. És emellett pedig, és pont ez az izgalmas, hogy a baloldali kormány is elkezdte mondani, hogy már pedig svédül meg kell tanulni, 3 évnél többre nem fognak letelepedési engedélyt adni az újonnan érkezőknek. Tehát nagyon-nagyon kemény, gyakorlatilag a dániai bevándorláspolitika szintjére átnavigálták a svéd bevándorláspolitikát, holott ezek azért eddig eléggé távol álltak egymástól. Mi az oka a meghasonlásnak? Tényleg akkor a purparlét rendeztek a bevándorlók? Hát mondom, a hosszú letöltendő börtönbüntetések 53%-a külföldön született, az 58%-a a munkanélkülieknek, 65%-a a szociális kiadásoknak szintén külföldön születettekhez megy, 77%-a a gyermekszegénységnek szintén ilyen családokban van. Tehát ha ezt veszük, akkor azért van egy elég komoly kitettség, és eljutottunk oda, hogy Svédországban van a legtöbb fegyverlövéssel elkövetett bűncselekmény, ami halálos áldozattal jár Európában, már amennyire ezek a statisztikák összehasonlíthatóak. Tehát tényleg elképesztő méretű banda, erőszakcsoport, gang violence alakult ki az országban. Ez az, amit, tehát így a svédek se tudtak eddig elképzelni, de olyan kritikus tömegű új ember érkezett, akik hát mondjuk úgy, hogy a régi hálózataikban maradtak, ezekbe szerveződbe fekete munkát vagy egyéb csempész drogkereskedelmet végeznek, és ezzel egyszerűen küzd a német rendőrség, próbálják ezt felszámolni. Csak 2016-ban 6 milliárd eurót költöttek bevándorláspolitikai intézkedésekre. Emlékszem, hogy nagyon megrázta annak idején a múltkori, talán nem is olyan régen volt ez a késes Steyr támadás az egész európai közösséget. Azóta mi történt, hogy tovább szigorítanak, vagy hogy látják a megoldást a svédek ebben? Tehát, hogy egyszerre megy a law and order, tehát a rendőrségi titkosszolgálati szigorítás, a lehallgatást könnyebbé tették, tehát hogy ilyen frontokon is látni azt, hogy szigorítanak, és egyben, ami eddig lehet, hogy azt mondták, hogy önkéntes módon lehet, most már kötelező a svéd nyelvtanulás. Tehát, hogy ilyen finteken alakul át a bevándorló integrációról alkotott képük, és hát gyakorlatilag leállították az új bevándorlást, de még így is, és ez a szám azért megint magáért beszél, tehát a család egyesítésekkel nagyságrendben 100 000 új érkező van még az országba, az újonnan érkező 10-13 ezer mellett. Tehát, hogy ők ezt most látják, hogy ez érkezik, és ennek a kezelésén dolgoznak, és ez gyakorlatilag nemzeti konszenzussá vált. Tehát, hogyha a svéd fontemek is erről beszélnek, akkor innentől kezdve azért ez egy rendkívül izgalmas új svéd politikai konstelláció, ami 20% körül tudta tartani a svéd demokratákat, tehát itt sincs radikális áttörés, mert hogy a mainstream politika beemelte a társadalmi igényeket a saját kínálatába. Egyébként a sokak által irigyelt skandináv modell, amelynek az egyik főoszlopa a svéd
modell, az mennyire alakult át az elmúlt időszakban? Ugye a skandináv modell lényege azért ez a nagyon-nagyon széleskörű társadalombiztosítási támogatás, lakáshoz jutás és minden egyéb. Ez, tehát nyilván fűkeresztmetszetek vannak, de ha európai országokkal, Kelet-Európával hasonlítjuk össze, még mindig létezik, mindig működik. Nyilván a globalizáció maga kihívásait itt ugyanúgy az államháztartás szintjén érzékelteti. Tehát amikor ilyen nagyságrendű kiadások hirtelen a fegyverkezéstől, a bevándorlás politikán át sok mindenre kell, hogy találjanak forrást, akkor azért a szociális kiadások további növelése nem egy triviális történet. Uh-huh. Tehát ez érződik, és hát most a kínai felvásárlásokról ugyanúgy tudunk, látjuk ezt a német a svéd iparban, ahogy egyébként nekik is brutálisan költeni kell a kiberbiztonságra. Tehát mondjuk például az orosz vonalon ez is egy olyan intézkedés, ami azért komoly kiadásokat hozott a svéd új katonai szárnyak számára. Éppen a múlt héten az északi tanács, tehát ugye ez a Izlandtól Finnországig tömöríti Skandinávia környéki országokat, kiberbiztonsági együttműködést írtak alá. Tehát várjuk, hogy a visegrádiak is például egy ilyetet aláhozzanak. Uh-huh. Na, és akkor még egy kérdés a járványkezelésre vonatkozik. Mennyire rázta meg az országot? Ugye tele volt a világsajtó azzal, hogy a svéd modell, hogy ők hát rosszul indultak, ráengedték ugye a vírust a társadalomra, mondván, hogy akkor hamar kialakul a nyári immunitás. Igen, hát volt egy logikusnak tűnő, ennek a járványnak az elején logikusnak tűnő mondás, amiről kiderült, hogy sajnos ebben az esetben nem teljesen működik úgy. Ugye itt azért fél időben volt megint egy eredményhirdetés, amikor úgy tűnt, hogy ez mégis inkább bejött. Most ugye megint ők is rosszabbul állnak. Azt hiszem, hogy itt majd inkább 2023-24-ben kell eredményt hirdetni. Ja, lehet. Tehát, hogy ez a szezononkénti a peak tetején meg alján eredményhirdetés az azért egy kicsit csalóka. Uh-huh. Úgyhogy én itt óvatos lennék, hogy mi lesz a megoldás. Ugye egy picit annyiban hasonlított ez a koreai-japán megközelítéshez, hogy tehát nem magát a kiárást akarták korlátozni, hanem azt mondták, hogy az emberek ne találkozzanak sokan együtt. Már amennyire nekem sikerült megérteni ennek az operatív szintjén lévő különbségeket. Tehát ők viszont sokkal hamarabb, már az első hullámban alapvetően ezeket a típusú nem is tömegrendezvényeket, hanem az egyebeket is próbálták korlátozni. Uh-huh. Ugye ezek a super spreader eventek, hogyha nem lennének, akkor a kontaktkövetés viszont működik. Tehát emögött is volt koncepció, más kérdés, hogy egyáltalán mi magunk fel tudjuk-e mérni, hogy az új hibridek az eddig megszokott intézkedésekkel szemben mennyire hatékonyak, vagy pedig a Merson töltött 2 perc mazban is elég a Delta Plus variánsnak. Tehát szerintem itt mindenki egy picit köpturkálásban van, hát elnézést az egészségüktől, de azért hát ők csak sajnos rohannak utána, a folyamatok után, mert ugye küzdeni kell a fronton azzal, hogy megtelnek a kórházak, meg hirtelen kezelni, tehát tűzoltást végeznek magyarán, úgyhogy nem hiszem, hogy elnézést kell kérni, illetve nem rajtuk áll, vagy bukik ez a dolog. Így van. És valahol ez a 21. századi politika katasztrófája, hogy a járványtól a kiberbiztonságon át az orosz-ukrán csapat építkezésig, tehát annyi olyan helyzet van, ahol csak reaktív módon tudunk közbelépni, fellépni, és itt nyilvánvalóan kizárólag a felkészült államigazgatások tudnak nyerni, már ott vannak forgatókönyvek, ilyen tervek ezekre az esetekre, míg a pusztán reaktív országok azok itt gyors és sok hátrányt tudnak összeszedni. Oké, hát köszönjük szépen, izgalmas lesz Svédország, mennyire tudja tartani azt a, hát ugye most már töredező, egy kicsit omladozó bástyáját annak a svéd modellnek, amire mi mindig nagyon felnézünk, és hát nyilván minden más bástya is. Most a Pogácsa Zoltán, hogyha hallgatja az adást, akkor azt mondja, hogy jaj, de hát és fel tudna sorolni még sok mindent, hogy miért kiváló a svéd modell, amiben igaza is van, de most kiragadtuk Svédországot, és önmaga területén vizsgáltuk, nyilván nem összehasonlítva azzal, hogy egyébként máshol mi történik. Az majd utána jön. Hihetetlen izgalmas másik beszélgetés lenne, egyszer leülhetünk Fogival, hogy alapvetően ezek a világbeli kihívások a járványtól a globalizáción át a katonai növekedésig, ezek hogyan befolyásolják a belső gazdasági modelleket. Tehát az a baj, hogy annak a beszélgetésnek lenne egy pontja, ahol egy nagyon nagy távol-keleti ország szóba kerül, és onnantól kezdve csak arról lenne szó, de vállaljuk ezt a beszélgetést, úgyhogy abszolút meghívásunk. Akkor, hogyha ez a távol-keleti ország nem kerül szóba. Dehogyis nem.
meghívásunk abszolút áll, úgyhogy ezt összeengedünk titeket. Mit szólsz hozzá? Hát egy forrad bort tegyetek az asztalra, és akkor talán valahogy... Figyelj, indul a karácsonyi szezon itt. Én megígérem, hogy ezt megtartjuk, ezt a beszélgetést, úgyhogy jó lesz. Karácsonyi szezon és a Tigris éve, legyen így. Okay. Ügyes. Oké, okay, köszönjük szépen, jó munkát, szép napot. Nektek is, hallgatóknak is, sziasztok. Feledi Botond külpolitikai szakértő volt második idegenvezetőnk Svédországban. Adóvilág, a Millás reggeli rendhagyó gazdasági utazási magazinja hangzott el, ahol az adózáson és gazdaságon keresztül mutatjuk be, milyen is egy-egy ország vagy régió. Adóvilág, iránytű nemzetközi adóügyekhez.